A helyszín Rio de Janeiro, Brazília kulturális fővárosa, a világszerte ismert megváltó Krisztus szobornak és a Copacabana strandnak helyet adó 12 milliós metropolis. A városba a 20. század folyamán számos magyar emigráns csoport érkezett, akiknek nagyobb része később São Paulo-ba vagy éppen Észak-Amerikába távozott. A világ egyik legszebb fekvésű városában azonban most is működik egy magyar baráti társaság, melynek számos olyan tagja van, aki magyar anyanyelvű, és számos olyan, aki másod vagy harmadgenerációs magyar, és most keresi gyökereit. Igen. Még soha nem voltam Magyarországon, de nagyon szeretnék eljutni oda. Magyar leszármazott vagyok, ezért szeretném megismerni az ős hazát, mondja Péter. A riói magyar társaságnak ugyan nincs székháza, de minden alkalmat megragadnak, hogy találkozhassanak egymással. Szabó Ágnes, a szövetség vezetője, nyelvtanár a városban. Most az utóbbi 3 évben évi 5 rendezvényünk van, természetesen a magyar nemzeti ünnepeket mindig megünnepeljük, és ezen felül mindig szokott lenni egy különleges meghívott hölgy vagy úr, aki előadást tart egy speciális témában. Riótól mindössze 400 kilométerre fekszik Brazília üzleti fővárosa, az agglomerációkkal együtt 20 milliós São Paulo. Ebben a városban él a legtöbb, még a 20. században emigrációba kényszerült magyar. Közel 100 000-re tehető a számuk. Sokan másod vagy harmadgenerációsok, ezért az ő számukra nyelvórákat tartanak a helyi magyarházban. A legtöbb tanulónak nagyon érdekes, és nagyon, nagyon nagy érdeke van, hogy megtanulja. Annyira, hogy még azok is, akik kezdik el az órákat, már érzik, hogy nem elég egy óra hetente, vagy egy-két óra hetente, hanem több órákat kérnek, még privát is, hogy gyorsabban és hogy mélyebben tudják megtanulni. A São Paulo-i Állami Egyetemen a Pécsi Tudományegyetem, valamint a Magyar Nemzeti Bank és a PACS Alapítvány jóvoltából ma is van magyar nyelvtanfolyam. Ott jártunkkor, épp az Európai Nyelvek Napját tartották, ahol a magyar nyelvet népszerűsítették. Nagyon sok embert mozd be, rendszeresen fél évente 100 és 140 fő között mozog a tanulók létszáma, ami nagyon magas. Tanulóink között vannak magyar leszármazottak, vannak egyszerűen a nyelv iránt érdeklődő, akár más egyetemen tanuló diákok, illetve nagyon sokan a São Paulo-i egyetemről, akik itt tanulnak más nyelveket. A magyar nyelv brazíliai népszerűsítésében részt vállalnak a Nemzetpolitikai Államtitkárság Kőrösi Csoma Sándor programjának ösztöndíjasai is. Egy kis nyelvtörővel készültünk, hogy megmutassuk, hogy mennyire érdekes a mi nyelvünk, illetve egy kalotaszegi legényes táncoltam az előadás után. Jelentős, meg az építészete is. József Balázs, Magyarország São Paulo-i főkonzulátusának szakdiplomatája szerint a brazilok rendkívül nagy érdeklődést mutatnak a magyar kultúra iránt. Őket pedig a helyi magyar közösségen keresztül lehet a legjobban elérni. Mivel Brazíliában egy 100 000-es magyar közösségről beszélünk, így az ő jelenlétük az élet minden területén felelhető, és a legkülönfélék projektekben tudok velük együttműködni úgy, hogy közben elvisszük a magyar népzenét, néptáncot, irodalmi értékeket, és bármilyen más egyéb kulturális értéket, a magyar nyelvet is többek között a brazilok számára, akik nagyon nagy érdeklődést mutatnak amúgy a kultúránk iránt. József Balázs hozzátette, a Stipendikum Hungaricum program keretében hazánk 250 brazil egyetemistának biztosít Magyarországon egyetemi képzést angol nyelven. Mindez pedig jelentős mértékben hozzájárul a két ország kapcsolatainak a fejlődéséhez.